Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kisvakond csatornán. Augusztus 15-e van, visszatértünk egy kis nyaralásról, Észak-Görögországba voltunk egy hetet, és persze, hát egy igazi kisvakond az pálmafa alatt, ha lát apró magocskákat, akkor lehajol és felveszi azokat. Hát így tettem én is, így aztán lehajoltam és felszedtem ezt a 4 magot, amiből 3 egészséges. Az egyikben egyáltalán nem vagyok biztos, ez nekem úgy tűnik, hogy ez már egy hibás mag, de lehet, hogy tévedek, azért kísérletet fogok vele tenni. Ez a 3 viszont teljesen épnek tűnik a számomra, és azt szeretném elérni, hogy ezekből a magokból egy saját pálmafácskát neveljek. Na most 3-nál nagyon bizakodó vagyok, 1-nél kevésbé. Tudni kell, hogy a pálma nagyon-nagyon lassan nő. Nekem és édesanyámnak is van pálmafája az udvaron. Az enyém csehül néz ki, mert a kutyám folyamatosan rágja. Az édesanyámé viszont nagyon szép. Azt Horvátországból hoztuk jó néhány éve. Az már szép nagy, meg is mutatom itt talán. És most, hogy láttuk a Horvátországból hozott pálmafákat, ami hát gyönyörűen él itt nálunk, akkor a Görögországba hozott tényleg nagyon kevés 4 magocskából, amiből az egyik hibásnak tűnik, hozzunk létre egy új pálmafácskát. Mi az, ami ehhez kell? Szerintem ehhez annyi kell, hogy melegben legyen a mag, hiszen ott fog jól fejlődni, ezért az ablakban nagyon meleg helyen fogom őket tartani, de úgy, hogy direkt napfény ne érje őket, majd ezt mindjárt megmutatom. A lényeg, hogy pontosan úgy fogok eljárni, mintha előcsiráztatnék. Na most, mivel a pálmafa nagyon lassan növő valami, ez egy lassú dolog, tehát én úgy számítom, hogy sac per kb. Olyan, 1 hónap múlva lesz ebből majd valami, és akkor majd le fogom videózni. De ne szaladjunk előre, egyszer indítsuk el a gyökeresztetés folyamatát. Nos, egyszerűen csak duplán indítottam egy papírszalvétát, ahogy azt látjuk. Erre egy kis állatvízet rápermetezek. Ez sima, egyszerű csapi víz, de állatvíz. Beletettem ebbe a folyókába már több mint egy héttel ezelőtt. Ezzel megnedvesítem a papírt, egyszerűen csak ráteszem a magokat, összehajtom a papírt, így, újra kicsit megnedvesítem, és az egészet beteszem egy nejlon zacskóba. A zacsiba tett nedves papírba csomagolt 4 darab magot, elzártam levegőtől, minimális levegő maradt az acsiba, és az egészet, hogy ne érje nap, bele fogom tenni egy elvágott, ilyen bevásárló papírszatyorba. Na most, hogy belekerült a papírszatyorkába, a papírszatyort összehajtom, és a ház egy olyan ablakába teszem így ezt az egész együttest, ahol jól rátűz a nap, amikor fent van az égen, ugye jól átmelegíti az acskót, jól átmelegíti ezt a papírtasakot, ugyanakkor direkt fényt nem kap, és türelmesen várok 1 hónapig. Most tehát augusztus 15 van, én követni fogom a magok fejlődését, és innen fogom folytatni a videót, amint a gyökerek megjelennek. Na lássuk, mi a felállása az acskónkba. Félreteszem, az acskónkat kinyitom, eltelt 1 hónap, 16-a van ma, és én már látom is, hogy jól állunk. Na lássuk, mi a helyzet. Hát van 1, 2, 3 hibás, az 1 viszont az tökéletes.
Érdekes, hogy ez mitől szakadt. No, a lényeg, ott van egy darab szép gyökérrel rendelkező magocskánk. Ültessük gyorsan el. Révén, hogy az ilyen pálmafélék szeretnek mélyen gyökerezni, ide készítettem lényegében egy sörös dobozt, már meg is öntöztem, hogy látjuk, már csepeg a víz belőle. Azért egy ilyen sörös poharat, és az alján ugye lukokat készítettem, hogy minél mélyebben tudjon, tehát nem szereti a sekély földet a pálma. Látszik, hogy egy kis perlitet is kevertem a virágföldjébe. Ide hoztam egy ilyen kis ültetőbotocskát. Fúrunk egy lukat. Ezt használom itt. És akkor mivel ez a gyökérrel lefele szépen betesszük a pálmánkat. Hoztam egy kis földet, egy kevés földdel befedjük, és mivel már megnedvesítettem a talajt, már olyan nagyon sokat nem is fogok csinálni vele, mindjárt megmutatom, még egy mozdulatot fogok elkövetni. Ugye tudom, hogy nagyjából ott van a mag, ezért itt mellé szúrok, és egy nagyon picit így megnyomkodom oldalra, hogy a gyökérnek neki nyomjam a talajt, majd a kis lukamat betemetem. Ez azért jó, ugye, hogy jól körülvegye a gyökér, de ugyanakkor nehogy eltörjük a gyökeret. Na kérem szépen, elpakolok egy kicsit, és akkor még mondok valami érdekeset. No, ahogy azt látjuk, ingyen lehet olyan érdekes növényeket termeszteni otthon. Nem is kerül sok időbe, tehát le kell tenni, egy hónap után magától megvan. És nem is kell sok mag, ugye elég pár szem és összejön. A lényeg az, hogy ha ezeket készen akarjuk megvenni, ezeket a pálmákat, amelyek valamennyire azért tűrik a fagyot, hiszen ha Görögországba, Horvátországba, hozzánk közeleső helyre megyünk nyaralni, az ottani ilyen egzotikusabb mediterrán növények általában mind fagytűrőek, olyan -15, -18 fokig általában probléma nélkül, tehát a saját kertünkbe is nevelhetjük őket, érdemes lehajolni a magocskákért. Ha meg akarjuk őket készen venni, nagyon sokba kerül, pont azért, mert lassan nő. Ugye az a pálmafácska, amit az előbb a kertben mutattam, hát az már jóval több, mint 10 éves. Tehát lassan nőnek az elején, aztán beindul, már így mostanában már nagyon gyorsan nő, de az elején nagyon-nagyon lassú. És az első, hát én azt javaslom, hogy olyan 3-4 évbe, inkább 4 évbe neveljük szépen beltéren, egyre nagyobb cserepekbe persze, és amikor már kellően megerősödött, akkor ki lehet ültetni majd a kertbe, hogy úgymond szokja meg az ott létet. Az első 2 évben télen még takargattam, ez gyakorlatilag egy ilyen kis sátorszerűséget tettem köré, hogy a nagyon erős fagyoktól megkímélje, de utána aztán megerősödik kellően ahhoz, hogy már nincs szükség semmiféle takarásra, és ugye most már takarás nélkül vidáman kinn van a kertben. No, hát ezt akartam megmutatni, hogy hogyan lehet ingyen, könnyen, gyorsan fagytűrő pálmákhoz jutni. Hogy emberek, a nyaralni megyünk, akkor hát érdemes lehajolni a földre, mert ingyen nagyon szép növényeket tudunk nevelni. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, a kis fácskámat majd az évek során mutogatni fogom a Kisvakon csatornán. Addig is, aki támogatni szeretné a csatornát, az például megteheti azzal, hogy a kisvakonwebshop.hu oldalon vásárol tőlünk. Egy kellemes estét, a viszontlátásra!